User joined your channel. User was moved out of your channel. Nagyon sok szeretettel üdvözlöm a kedves nézőket, én Szabó Krisztián vagyok, operatőr társam pedig Magyarósi Dániel. Elérkeztünk a héten az utolsó adásunkhoz, méghozzá az F1 HRT Liga Bahreini második fordulójához. Előre szeretném elmondani, egyébként megbízást kaptam rá, hogy nyugodtan lehet ide jelentkezni versenyzőnek. Csekélyke a létszám. Jelen pillanatban elvileg 9-10 lesznek, és várják folyamatosan jelentkezőket. Ugye egy régi közössége ez egyébként, ez a liga. Hát nem akarok hülyeséget mondani már, hogy 6-7 éve biztos, hogy úgy ismerik egymást közösen, úgyhogy egyébként egy nagyon jó kis társaság, szóval érdemes szerintem szeretni ilyenkor vasárnap 8 órakor Forma 1-ezni egy kicsit, akkor megteheti itt. Kicsit a hét eseményeiről, még így a szabad edzés tart. Ugye a gyakorlás, míg a srácok tesztelgetik az autót. A hét eseményei, hát tegnap kezdődött végül is el a tévés műsorunk, úgymond. Tegnap az ORL ligának az iRingi futamát láthatták. Ha jól emlékszem, ugye 17:45-től volt, vagy nem, hülyeséget beszélek, 16:40-től lesz jövő héten. Ugye tegnap 50-kor kezdtünk, kisebb technikai KO miatt, egyébként az még most is volt, egyenlően meg a technika nem nagyon akar összeállni mindig a kezdési időpontra, de rajta vagyunk az ügyön. És nem rég ért véget egyébként az NXGP Liga, szintén Bahreini futama, véletlen egybeesés egyébként, hogy így pont összejött. Közben 1 perc van hátra az időmérőedzésig, mondja a vezető. Szóval az most ért véget, akkor hallhatták a két társamat, I.E. Zoltánt és Árosi Gábort, valamint Sanya is debütált úgymond nálunk, de hát én már végigmotoros ebbe a közvetítés korszakba, meg abba az egészbe. Úgyhogy most pedig a F1 HRT-t láthatják a kedves nézők, ahova ténylegesen lehet jelentkezni egészen nyugodtan. Ha valaki engem megkeres, akkor én el tudom irányítani a vezetőkhöz. Némi szót ejtve a weboldalunkról, ami User készül disconnected from your channel. egyenlőre, mindig csak készülőben van. A jövő hét folyamán már nagyon szeretnénk, hogyha az is elindulna, akkor ott is lehetne nézni, aki ott akarja az eseményeket, ott írnánk ki, mindenki tudja, ne kelljen minden csoportot úgymond telenyomni közvetítési linkekkel. És ha jól látom, igen, jól látom, elkezdődik az időmérő edzés. Ezen a közvetítésen most egyedül leszek. Egyenlőre, természetesen. Ez a második forduló lesz, és ami érdekes, hogy az időmérőn is kapnak pontot az első 10, de nem akárhogy, mivel 5 pontot kap az első, 4 is felett a második, 4-et a harmadik, 3 is felett a negyedik, és így tovább egészen 10. helyezésig. Sáfrey Robert 4. helyen, BMW Zauber személyével. Méghozzá jól látom, ez egyfeld, igen. BMW-en. Ugye a mód, akit érdekel a liga, elmondom, hogy az F-Zone 2008-as módjával fut a versenykiírás ebben a szezonban. Itt ugye az NXGP-be elmentünk balra, jó magam is versenyeztem is
operatőrtársam is. Hát kérdés az, hogy így hogy fogjuk bírni, mert én konkrétan, úgy most az efekt miatt is reggel ugye felkeltem már 5 órakor, sőt 3-4-5-kor, vagy még hamarabb, már nem is emlékszek rá. Eléggé le vagyok strapálva így a nap végére, tehát megpróbálom a legjobbamat nyújtani, már ha van ilyenem, de ezt döntsék el a nézők. Szóval Sáfrány Robert 4. helyen a BMW Zafari Lobby egyébként ugyanúgy de most nem indul az NSGP-be egyébként, de az előző szezonban csapattársak voltunk, azt tudom. Pont egy erősséggel végeztünk valahol a középmezőnybe. Ugye itt van még Létai Attila, a másik Zolberre, Sáfrány István, Robinak a testvére, és Bakos Zoltán a Sáfrány Istvánnak a csapattársa, a Force Indiával, Tóth László, IMG Renault-val, Varga István a Ferrari-val, Rajcs János, ha jól mondom, van. És kapcsoljuk a 8. helyre, ugyanis Williams színeiben egy hölgy versenyzőt köszönhetünk a versenypályán, méghozzá Kovács Kinga személyében. Kíváncsi leszek egyébként, hogy mit fog tudni a versenyen. Fabri Zalán pedig a csapattársa, Kazuki Nakajima egykori Williams-e pedig egy széptikát láthatják, ami szerintem ma nem fog kigurulni a versenypályáról. Esetleg ezek a lámpák ott felül, akkor talán nem esély, hogy bejöjjön. A pilótáknál különböző gumik vannak fent, ez ne zavarja meg senkit, ugyanis be lehet állítani, hogy slicknek nézzen ki, meg elvileg van talán is közte valami különbség, nem tudom, hogy egyre tud mindenki. Itt is él az egykörös szabály, ugyanúgy, mint az NSGP-ben volt. Egy gyors kör mindenki. Nézzük. Sáfrány Robi, az első egyelőre. Sokan még nem mentek kört. És már is Rajcs vette át a vezetést. Kovács Kinga egyelőre talán még veri Sáfrány Robit is. De itt már nem. Itt már nem. Lassabb, de még ez a 2 másodperces hátrány nem is olyan rossz. Na nézzük. 8. helyen Kovács Kinga. Egyelőre, de ez itt a 3. lesz. És ott van a 3. helyen. De ugye ebben még nem lehet kiindulni. Mert jön Fábri Zalán, akinek egyelőre szektoridei sokkal jobbak, hát 6 tizeddel jobbak, mint Kingáé. 9. helyen egyelőre Fábri Zalán, nyilván előre fog jönni. És utána ennek a körét, úgymond a körtfutók közül, kapcsoljuk 8. helyre, ott jön Tóth László. Szóval én egy kicsit bosszankodok mindig az előttünk lévő ligában, nem is GP-ben, hogy az egykörös nekem annyira nem fekszik, és hát fekszik, csak mindig elrontom, és a második körön mindig jobb lenne, mint az első, amit elrontok. Szóval ezt ha megértették a nézők, akkor az úgy jó. Tóth László egyre meg fog megközelni a körét, meg Varga István is. Talán az 5. helyen lévő Létai Attila, ő is meg fog megkezdeni, úgyhogy inkább maradjunk a 8. helyen Tóth László, mert fog leghamarabb célba érni, meg kört kezdeni. Tehát ez a rövidebbik Bahrein, itt a csiki-csuki részben nem fogunk menni. Egyébként nagyon kimerítő verseny volt, ez 1 órás futam végig. Ez is egyébként 1 órás futam lesz, ha minden igaz, ha nem változtak a szabályok. Egy kicsit hivágott Tóth, de annyira nem mérvadó, mert itt nem kell amarra elmennie, és így még jó is. Így még a jó évet tart el, nem szélesíti ki annyira.
de próbálja szűken tartani. Egyelőre egy-két tized a hátránya, 185 000, pontos legyek. Nézem Vargának az idejét is. Ő jobb, 93 000, de. Na de nézzük először Tóth Lászlót. Maradjunk nála. Második szektor fog dönteni. 64 000-del jobb Tóth László, mint Rajcs. Érdekes lesz. Majd Vargát nézzük meg. Hol lesz. És Tóth nem hibázza el a ráfordítót. Egyébként ez egy sokkal jobb pályaverzió. Szerintem minden is látszik, mint ami az előbb volt. Oly, 240 000-del átveszi a vezetést Tóth László, de nézzünk akkor a 9. helyig. Ó, Varga nagyon megy. Ugye nincs itt Rudas, aki az első futamot megnyerte. És Varga itt most nagyon tolja neki. És az első hely lesz, és nem rontott. És majdnem még a 29-be is benézett. Vagy még a 7. helyre. Varga jobb, Vargánál jobb 4 tizeddel Létai. Hú. Ne, ez érdekes lesz. Létai 2 tizeddel megveri Vargát. Varga most bosszankodik szerintem, mert nagyon szeretett volna jól menni. Sáfrány István és Bakoz Zoltán fog 2 Force Indiás utoljára kört futni. Na nézzük Sáfrányt. És nem tudnak fékezni, ugye nagyon szeretik ebben a ligában a tapadást, hogy jól tapadjon. És egyenlőre olyan beállításokat csináltak, hogy látszik, hogy nagyon tudnak tapadni az aszfalthoz, meg jó a guminak is valószínű. Ennél a Kovács a 7. 5 tizedet kap Sáfrány István. Bakost megnézem közben, ő 7 tizedet kap az első szektorban. Érdekes lesz, hogy hol fognak visszajönni, tehát bejönni. És Sáfrány István 1,2-t kap, hát akkor az... Hát... Talán a 4., 5. hely. Harmadikat nem mondanám, mert szerintem az nem lesz meg. Nézzük, Sáfrány István 5. 5. lesz. És Bakos egyenlőre, hát szerintem pont ugyanilyen a 9. helyen az ideje. Még rosszabb is. 6., 7. hely, 5. megveri akkor Sáfrány Istvánt. Gyorsan mondunk is egy végeredményt, kérem szépen. Létai tehát megnyerte az időmérő edzést 1:30-180 000-es idővel. Második lett Varga, 2 tizedes hátrányba. Tóth László a 3., 1 másodpercet kapott, ez mindenféleképpen jelzésértékű, hogy azért nyomniuk kell. János, Rajcs János pedig Bakosz Zoltánnal 1,2 kaptak, 4., 5. pont elvették az időeredményeket, jó. Mindegy, 6. lett Sáfrány István, 7. Fábri Zalán, 8. Sáfrány Róbert, és 9. pedig hölgyversenyző Kovács Kinga. Off, és akkor 1 perc elvileg a warm-up. Na hát ez mindig kicsit izgalmas volt, hogy Létai hoppá, Sáfrány Robit meg kell vágni, Kovács Kingát is ledobta. Őket meg kell várni, és akkor vissza kell őket editálni majd. Nagy valószínűséggel.
Szóval még egyszer, akkor akik nem hallották volna az elején, a közvetítés elején, hogy nyugodtan lehet ide jelentkezni, mint látjátok, van bőven hely, nagyon sok autó közül lehet választani, hogy bátran jelentkezzetek. Az időpont, valamint ugye hát az NXGP-re is vannak még helyek. Nálunk egyelőre még nincsen tervezve bajnokság. És a tervezőnál van, de egyelőre még nem fut, kivéve a meghívásos Formula E bajnokságunk. Elvileg még Sáfrány Robit várnánk, hogy érkezzen. És akkor elvileg indulhat a menet. És megjött Sáfrány Robert. Nagyon jó, akkor szerintem utána indul is második fordulója a HLT ligának. Egy gyors editálás lesz még. Jó, akkor nem kellett editálni, elvileg nem. Ez ott a sorrend, akkor rendben van. Gyorsan állítok be magamnak itt egy LCD módot. Bejöttem. Nos, tehát akkor Létai Attila a pole pozícióban. És ebben a pillanatban elindul a felvezetőkör, Létai nagyon megugrik. Két Renault, két Force India, két Williams, két Sauber és egy árválkodó Ferrari Varga István alatt. Kovács Norbert hiányzik még minden a liga egyik alapítója. Jól tudom, ő is versenyez most. Annó egyébként a HLT-t adta az STV is. Ugye Sanyával. Őket én adtam egyébként akkor is. Azért szerettem volna, hogy is én adhassam őket, és így osztottuk be. Meg hát ugye Elvin Csípi nem is versenyzik. Már nem nyomoltató az versenyzésnek. Tehát Létai Attila a polpozícióban, Macheinben magas a pályatartalom, ott nem biztos, de itt nálam nagyon-nagyon magas. Konkrétan még most is melegen van. Varga István lehet az az egyetlen, aki veszélyes Létai Attilára. De szerintem ő egészen gyors lehet. Nagyon jó versenyző egyébként Varga. Nálunk ő is Rotax futamot is, ha jól emlékszem, így van. Ha minden igaz, még talán egy VSF polpozíciója is volt, hogy azt nem, arra nem mert megesküdni. Piros vonal, esetleges piros zár hamarosan elrajtol a HLT liga. Jó lennek a piros lámpák. Most húz be mellé, Létai lesz jobb íven. Hátul ott egy kicsi két Renault takaszkodik egymáshoz. Varga van jobb íven, és már előtte is van. Ott Kovács Kinggal
Egyelőre a 8. feljött egy helyet, 9. helyen Fábri Zalán hibázott talán, és most Létai itt beugott mellé, de nem próbálkozott meg inkább vele. És most benézett majdnem. Hirtelen. Úgy van, na most nagyon megérkezik, itt köztem Attilával. És még itt hibázik is Attila. Itt, jó, jön vissza. Egyelőre nagyon együtt mezőny még, de szerintem Létaiék itt hamar el fognak húzni. Ugye Vargának most még Attilának is kellnek a pontok, ugye nincs itt Rudas, az előny. Attila már szerzett 5 pontot az időmérővel, Varga pedig 4-es felett pluszba. Tehát már ott vannak Rudassal, pontversenyben Varga, Létai pedig fél ponttal előtte. Létai átvette a vezetést. A pontversenyben Varga megcsúszik, és talán még Létai is pöckölt rajta egy picit. Létai átveszi a vezetést. Na most viszont Bakos próbálkozhatna. Attila azt nézem, hogy lehet, hogy visszaengedi? Nem. Akkor nem érzi magát hibásnak. Elképzelhető, hogy már forgott volna kifele, és utána pöccintett rajta egy picit. Tehát az már az ő hibája. Egészen rá lehet menni jól rázulkőre, ugye az első felváltozat. Nem volt így. Még valami egy kicsit rá is csúszik, és meg is bicskázik az autója. Kigyorsításon. Rajcsi János a 4., 5. Sáfrány István, a 6. Sáfrány Róbert, Tóth László, Kovács Kinga a 8. és Fábri Zalán a 9. egyelőre. Így alakul a futam. Létrai szertett egy jó 1,2 másodperces előre, míg Bakos támadja Vargát a 3. helyen. Ezzel a régi Force Indiával úgymond végül 2008-as. Nem most volt már. Vargának, hát nem mondom, hogy elkoptak a kerekei, de egyelőre nem a legjobb. Lehet, hogy mondjuk annyira nem tud elhúzni, ez az 1,2 másodperc is stagnál. Sőt, most be tudok menni 1 másodperc alá. Hát mondjuk Létaitre, hogy ismerem, ő el is veszi még, hogy izgalmas legyen. Jó, és itt valami egy kicsit még vágott is talán, az túl tűken akarta venni, be is próbál nézni, de ez előbb is megjárta itt kigyorsításon, és így van, most is Bakos mellette van. És lehet, hogy itt be fog neki nézni, nem, levédte. De itt most lecsúszik az Ivri és Bakos mellette van. Nem tudja kigyorsítani Bakos. Nézzük a következő kanyarba, tud-e közelni hozzá. Egyelőre úgy tűnik, hogy nem. Nem. Van az egy másodperces különbség Attila és István között. Varga nagyon jól megy egyelőre. Vannak kisebb hibái. De nagyjából ő is összeszedte már magát. Korábbi szezonhoz képest. Ugye amikor az STV-vel közvetítettem. Szóval számomra ismerős, bár mondjuk most előrébb végeztem, mint ahol időmérőn befutottam. Előre keresgetem, hogy hol lehet előzés, Kovács Kinga, de Zalán az folyamatosan dolgozza el a hátrányát, de nem oly mértékben. Na, Varga nem hagyja magát, 7 a lemaradésa. Folyamatosan változik egyébként. Bakost egy kicsit állva hagyta, adott neki egy másodpercet. Kész 2-t. Kezdenek elhúzni. Hogyha most nem csatáznak, hanem okosan
mennek tovább, hogy nem támadják egymást, akkor nagyon elhúzhatnak a mezőnytől egyébként. Bakos a Force Indiával is gyors. 1.31.7, 1.31.2 Varga, 1.30,9 létai ideje. Egyelőre a létai nem olyan kiegyensúlyozott. Átlagban rosszabb a körideje, mint Vargának. Varga 1.30,7. Ó, és majdnem megtolja. Hátulról. Na jó, ez szerintem nem jól jött ki. Na mindegy. 2 különbség, most próbál aláfordulni, de nem, itt nem tud kigyorsítani jól. Szépen veszi Varga. Talán még túlzottan is óvatoskodta itt most. Ilyen megvárázó kőre. Mondjuk azzal nem kapta a gumit, szóval az jót tesz. Valószínű, itt az agresszió használja. Hát itt lehet, hogy későbbi féktával fordultam volna, és utána kanyarodtam volna. Hát így is jól csinálja Varga, nagyon húzza a szélárnyék. Egyébként nagyon közel van a mezőny. Közben a 8.-9. helyen Kovács Kingát meg fogja előzni saját csapattársa. Egyelőre mintha védeni a belső évet, de szerintem egy örökből szélárnyékból meg lesz oldva. Kivéve, hogyha egyforma setup-pal mennek. Egy kicsit csúszott. Itt is lecsúszott egy kicsit az ívről. Most az elején. Hoppá, Vargával mi lett? Szóval megelőzte létait, és kijött a boxba. És behallgatt a boxba, vagy nem, most elindul. Vargának ez így most nagyon nem volt jó, nem tudom most mi lett vele. De hát így létai kényelmesen vezet 3 másodperces előnybe, bár most pont hibázott egyet. El is vesztett egy jó 4 tizet ebbe a két kanyarba, ahogy most vissza is hozott. Fábri Zolán egyelőre nem tud mit kezdeni csapattársával. Itt a szobában lassan átvék a levegő. Hát Varga nagyon visszacsúszott. Nem tudom megnézni, hogy mennyi a hátránya pontosan. Nagyjából egy olyan 30, sőt, bőven több van, az 50 másodperc is. Hogyha meg tudsz erősíteni benne, hogy van az 50 másodperc is, akkor jelezd. TV-sztájra esetleg látod. De a Létai Attila és a Varga István között mennyi különbség pontosan. Hát, hogyha azt TV-sztájban látod. Na nem. De az a hogy nagyon nagy a különbség. Mondjuk ha eddig tett egy box kiállás, akkor ez nem meglepő, mert akkor Létainak is ugye eddig fog tartani. Létai egy 30,5. Jött Varga. Hát egy jó szektoranya különbség köztük. Középső szektor azt mondom különbség köztük. Így van. Majdnem egy teljes komplet középső szektor van köztük. Hát Vargás nem tudom miért kellett a boxba jönnie. Vagy a gumi. Hát vagy
Közben Bakos és Táfrány, valamint Rajcs lassan egy triót fognak alkotni, de egyelőre a Force Indiás és a Renault van nagyon jó helyen, sőt a másik Renault-val is jön, Tóth László a háttérben. Na, itt még egy szép négyes összejöhetne. És Rajcs, Bakos, második helyet megy a csata, szóval nem mindegy ki hanyadik. A másik két Force India Renault páros úgy leszakadt, vagy BMW és Renault páros. Nem, Force India és Renault páros, jól mondom én. És Rajcs nagyon-nagyon ráérkezett itt a féktávon. Érdekes ez a féktáv, ugye az előző közvetítésünkben kommentátorok elmondása szerint adásban volt pont, amikor kiütöttek. Ott egyébként nagyon sokszor kiütnek, de hogy miért pont ott, azt nem tudom, de az számomra minden ligában egy ilyen achilles sarok, hogy ott mindig kiütnek. Na hát Bakos az egyenlőre szépen levédte az egy támadást, amit Rajcs próbálkozott, és most mind a ketten megcsúsznak. Próbált nagyon jól ráérkezni, de nem jött össze. De hátra tekintünk, amikor Sáfrány sem lesz messze. Még az előbb közel volt mondjuk, de elképzelhető, hogy hibázott valamit. Közben Tóth László is volt a boxba elvileg, és 9. helyre jött vissza. Fábrizánat már megelőzte Varga. Varga már a 7. Inga, ő a következő, akit el kell haladnia. Közben egy picit rendezgetem a próbált, hogy valami ütést kapjak. Na, szóval Inga egyenlőre. Elég nagyok a pingjei neki. Látjuk, hogy megcsúszkál. De csak neki. A többiek meg nagyon is rendben van. Mindenkinek 60-as alatt van. Hát, vagy 70-es inkább. Rács és Bakos nagyobb. Létei fog jönni a bogiba. Na. Létei Attila fog boxba jönni, az azt jelenti. De meglátjuk, hogy most kitaktikázott jobban. Itt folyton lecsúszik Attila az évre. De ez is nem tudja növelni az elején, és lehet, hogy elképesztő évet talált Attila. Csúszott kigyorsításnál. 7. helyen őt kell figyelni. Közben Kovács Inga mellett pedig elment Varga, egyre jobban jön fel. De kétlem, hogy Létai ennyit lenne majd a boxba. Bár ez majd kiderül, hogy mennyit kell tankolnia. Vagyis mennyit tölt a boxba. Na nézzük Létait akkor. Milyen azt mondom, nagyon hamar nyomja a pick limitet. Ezzel mondjuk Vargára játszik. Vargának játszik. Felemelik. Még áll. Nagyon messze. Tehát Sáfrány Robi a csapattársa meg fogja biztosan előzni. Szerintem ő el is fogja megengedni. Vargát visszaelőzte Kovács Kinga. Varga hibázott valahol. 10 másodperc, így a különbség Létai és Varga között. Létai az 5. és az első helyen Bakos és Rajcs csatázik közben.
Ajjajjaj, majdnem benézett. De nem, végül is. ...43 perc van hátra a futamból. Ó, és Varga a 6. helyen. Hol van Varga? Jézus Mária, honnan jön vissza? Éj, még itt is átcsúszik. Áj, teljesen szétesett szerintem szegény Varga. Visszaelezte 2 Williams is, még Tóth László is megérkezik rá. Varga szegény teljesen szétesett. Ugye nem esélyedt az autója, de nem megy, teljesen tartja. Ó, jó, Kovács Kinga. Az úgy korrekt volt, hogy megállt a pályán körülbelül. Valami iszonyatos reflexel került ki. Közben Schaffner Robi jön a boxba. 5. helyen. Schaffner Robert. Talán el fog menni, mert a Varga... Varga még itt is hibázik, nem hiszem el, Varga nagyon túlnyomja. Hozzávetőlegesen egyébként ez a csiki-csuki részt ott egy 20 másodpercet jelent. Ugye... Mindjárt nézzük létei 1.29.8. Jobbat ment, mint az idénélünk. Ó, mit akartam? Valamit akartam mondani, de közben az elején már megint lefoglalnak engem. Bakos Rajcs, János... Na, nem. Érdemesebb lenne egy külső évről ráfordulni. Még kicsit... micsoda kamikáza mondat, egy kicsit össze is élnek. Nem lett jó a kigyorsítás, és Bakos nem jön be a boxba, csak megtévesztette egy kicsit Rajcsot. Na most. Én kívül maradtam volna. Benéz, és kinéz. Bakos meg, elmegy. Hát ezt kérem szépen. Hogy szoktak ezt mondani? Kinézte magának ezt a féktávot. Közben az 5. megelőzte Zalánt, vagy talán jött a boxba Zalánt. Most jön a boxba Zalánt, de akkor hibázott. Valahol, mert előtte volt, Varga előtt volt Zalán. Közben akkor Létai és Varga egymás mögött a pályán. És Rajcs elment az elején. Mondjuk ez nem meglepő, mindenről lemarad valaki. Pont még hátra néztem a többiekhez, hogy milyen a végül is éllovas Létai valaki biztos, hogy vissza fog jönni az első helyre. Mármint, hogyha a többiek kiállnak előle. Most Bakos szélárnyékban nézzük. Nem. Majd innen, hogyha rá tud fordulni jól, de nem. Túl hamar vető a gázt, és Rajcs jön a boxba, nézzük Rajcsot, hogy hol fog visszajönni. Sáfrány István is jön a boxba. Létai tudja, nem fog jönni a boxba. Sáfrány István úristen. Létai kívül elmegy. Rajcs is elmegy. Éppen hogy csak közelebb került egy kicsit. Sáfrány István Rajcshoz. Ez nem lesz elég. Varga viszont ezzel sokat bukik. Ugyanis perc környékén lehet a különbség. Bakos Zoltán vezet, kérem szépen, a Force India Ferrari-val. Force India Ferrari volt akkor elvileg. Sőt, szerintem gyakorlatilag is. A Varga viszont tudja, hogy nem, Varga megint visszaesett. Az előbb még 5. volt, most már 6. A Vargának nem hozunk szerencsét, úgy tűnik. Nézzük Bakos, mert szerintem tuti érni fog majd a... Nem jön Bakos. Egyelőre a boxba. A 3.-4. helyen. Hát Rajcs és Sáfrány. Rajcs megkapta a másik Force Indiát.
De majd tényleg vissza fog jönni. Nézzük a 6. helyen Vargát, akkor hát ha jobb teljesítményre lesz képes, hogy ha a képen láthatják a nézők. Így, és most alá. Jó kigyorsítás, és hát jobb. Tóth László, hát most bedarálja, kérem szépen. Elmegy, jó. Akkor itt most rá fog tartani. Bal vállával Tóth, de nem. Milyen rövid lett, hogy fékezni Varga. Nézzük Pakost az első helyen, aki jönni fog. És nagyon jó az észrevétel a Daninak, mert 37 perc a hátra futamban, tehát 23 perc lement. Neccesen, de lehet, hogy megcsinálja egy kiállásból. Lehet megcsinálja egy kiállásból, és vissza fog jönni szerintem a második helyre. Mert jó volt a tempója, míg Rajcsék kint voltak. Ejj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 
Az a kérdés, hogy honnan érzékeli a sebesség túllépést, vételtével közben majd át fogja venni a vezetést. De nézzük Bakost. Jön Rajcs. Rajcsék fordulnak rá célegyenesre. Bakos, Bakos. Most gyorsítok. Ott jön Rajcs. És a csapattársa, megverte. Nagyon megverte Rajcsot ez a későbbi kiállás, és ráadásul még Sáfrány Istvánnak is babértelemhet ezzel. Mert ő viszont nagyon közel van, kapcsoljunk is rá a 4. helyen. Harmadik pozíciója közös, így be is fog neki nézni, és benéz, nem teszi be. Tehát letűzik egy kicsit Jani. Varga nagy level ott hagyta Tótot közbe, közben 5. újra. Hibázik Rajcs. Egyelőre nem nagyon tud támadni most ebben a szektorban. Sáfrány. Ó, itt még le is csúszik nagyon az évről, de visszahozza. Rendesen. Ugye, hogy azt kell, csak előttük Bakos. Ők mondjuk nem nagy a hátránya, az 5 másodperc, az bőven dolgozható, csak hát ugye létreig képes 30 alá menni, Bakos még nem ment 31 alá se. Sáfrány egyelőre így nem tud mit kezdeni. De a 8. helyen, hoppá, Sáfrány Róbert hagyja el a pályát. Nem is kicsit, a kedvenc kanyanomba. Kovács Kinga egyelőre a 7. helyen. Szerintem még boxba. És szerintem nem tévedek. Bár nem tudom, hogy közben Rajcs és Sáfrány Róbert szolgáltatják az izgalmakat. Vargával megint volt valami az 5. hely, nem. A lassú részen közel került hozzá. Fülhallgató kiesik a fülemből. Ó, és Rajcs, valamint Sáfrány, és most aláfordul, még bele is megy. Teljesen. Az első szárnya konkrétan Rajcsnak a alsó szárnyában volt. Túl közelről nézte meg. Nagyon szépen fordul rá, nagyon szépen fordult rá, csak itt benne kellett volna egyből szélárnyékba. Azzal is hamarabb tud nagyobb tempót elérni. 3-12 között a különbség. És Bakos dolgozza le a hátrányát. És Sáfrány István most megelőzi Rajcsot.
Force India 2-3 tehát. Rajcs vissza is néz egyből. Nagyon szépen visszaegész. Élni. Hát egyelőre az övé volt. Elvesztett. Kezdheti előről. Te... Felfelé Robert nagyon lassú tempót meg most. Igazán gyors köröket futni. Létei kezd visszalassulni. Picikét. Mert elkoptatta a gumiait. Na, egy kis izgalom. Távolságban Bakoshoz képest. 2,7 másodperc a különbség. Tetszik vele. Neki van külön FM rádiót szeretek be az autójába. Pat rádió mellett. Ott szól a minden zene. 2,6 a különbség kettőjük között. Még most is csökkent. Némi neműleg. Rajcs nagyon leszakad. Nagyon az előbb. Picit meg is pöckölte. Sávsány. Negyedik helyen egyelőre próbál előrelépni. És be is néz, meg be is csúszik. Nem tud visszajönni Rajcsik, nem tudom, szerintem normálisan kigyorsítani rá. Pont ebből a kamerállásban nem láttam, hogy mit csinált, Rajcsik kicsit most tol is rajta. De nem megy előre. Nem. Sikeres a visszatámadása. Létre most látják a 2,7 másodperces különbséget. 1,6 1 másodpercet hozott rajta. Hát érdekes lesz, hogy akkor most ez taktika. Vagy szeretne Attila csatálni az első helyét valakivel. Nem csak szimplán megnyerni. És most jön... Na, hogy hívják már, Rajcs benéz. De nem volt sikeres a támadás, meg igazából össze is ütköztek volna. Szerencsé, hát talán még időben elvette Rajcs János. Valahogy közeledik viszont hozzájuk nagyon. Hát egyenlőre olyan lassú időket mennek, srácok, hogy nem is javítják meg a legjobb idejüket. Fél óra van hátra, kedves nézőim. A versenyből. Közben Létő Attila itt mindig lesúszik az űrről, de szinte azt ő így veszi. De az első helyért csata fog kialakulni, kérem szépen. Ugyanis Bakos közeledett Létaira. Azt néztem, hogy hátul történik, de egyelőre semmi. Hát szerintem Attila játszik vele, mint Hamilton Rosberger. Itt nagyon megérkezik rá Bakos mindig, 3 tized a különbség, Jézus Mária. 2 tizedet kapott ebben a második szektorban Attila, akinek ismerős lett a pálya. Nem 2 órát, de szépen lehúzik ezen a versenypályán. Attila, na azt hittem, hogy jön a boxban, de nem. Most nagyon fog télányékot, de most kijön belőle. Szerintem nem akarja most még bújni mellé, így van, inkább próbál ráfordulni. Létre egy kicsit elhúzott. Nem túl agresszívan ment be a kanyarba Bakos, az volt a baj. A kigyorsítása nem sikerült jól. Force India azért második, harmadik helyen. Nem sűrűn látni. Igazából. Létai mellett nem tud a streaken kigyorsítani. Nehéz is lett volna jobban kigyorsítani úgy. De itt is hagyja. Hadd menjen. Legyen ezzel majd próbálja utolérni.
Jaj. Na, és összeütkezenek. Itt most nagyon szép testjel le. Ojjajjaj, micsoda. Hol megmozdulatuk voltak itt, kérem szépen. Na. Megnyomja mindjárt a power gombot, ott tetél a hátsó szány, azt akkor kikapcsol az autója. Külső íven akar, nem akar, el is megy, ki is védekezik a támadását Bakosnak. És most is szélárnyék. Nézzük, megelőzte egyelőre, megvan. Megvan, de itt vissza is fog jönni egyből. Nem, mert hibázik így. Attila nem akart összeütközni. Nézzük Bakosnak a alsó szárnyáról, mi történik, mit csinál Létai. És... nem. Talán rá... járhat a rúd Létaira, hogy elkoptatta a kerekeit. Egy kicsit vissza akart nézni, de inkább majdnem telébe találta. Mindenféleképpen jó Létainak, akárhogy is végződik most. Rudastól átveszik a vezetést. De Bakos is nagyon jól állt, tehát Bakos meg Létai és Varga előtt volt a pontversenyben. Nem is ment rosszul az időmérőnk, szóval... Na, hát akkor Bakos is ott van azért. Pontversenyben az első helyét, bár még nagyon sok van hátra a bajnokságból. De csak a második futam. Itt Bakreinben. Na, Attila. Benéz, és el tud fordulni. És kicsit rálegezett Bakosra, ez még nem volt túl szép. Varga a boxban közben. Megszoktuk Vargától. Kovács Kinga 7. Nem a 7. És normalizálódott egyébként a pingja. El fog menni Varga mellett. Vagy, na, szoros lesz itt a 6. helyért. És nem. De ez így is fog maradni, maximum, hogyha Varga nem hibázik. Létai közben vezet. Próbál meglógni. Üldözője elől. Aki nagyon szépen ledolgozta a hátrányát. Létaiban még volt tartalék. Spórolt lehet inkább, és akkor így végére. Csata végére. Tudod még egy kis tartalékot hagyni magában. Most majd megtalálja Bakos. Télányiban. Force India. Bemegy már is a Mercedes mellé, és a Mercedes? BMW mellé. Létai kívülre. És összeütköznek! Na, Sáfrány István az első. Létai a második, vissza tudott jönni. Bakos a harmadik. Megjött Rajcs is. Visszatámad. A csillagok. Na, érdekes lesz itt a vége. Úgy messze vagyunk a végétől. 23 perc van hátra. Vezeti a verseny. Létai Attila előtt. Rajcs nagyon megérkezett a harmadik és a negyedik
helyen Bakos Rajcs páros, átértük ezt a futamon, és Rajcs hibázik, épp hogy kimondtam. Nos, kedves hölgyeim és uraim, a HLT Liga második fordulójának Bahreini versenyén járunk. Eltelt a futamból szűk 38 perc. A pontpozícióból induló Rétei Attilát az előbb forgatta meg Bakos, de egy pozíciót vesztettek mind a ketten. Így Sávvány István jutott a vezető szerephez, a Leader Car elnevezéshez, ugye ezt főleg a NASCAR-ban használják. Egyébként már van NASCAR is, ha jól tudom. Ja, szerintem. Szóval, Bakos, Rajcs pedig a harmadik, negyedik helyen újra összetalálkoznak ugye a megforgatás után. A mezőny földversenyzője pedig a hetedik Kovács Kinga személyében, aki most jelezte, hogy jönni fog bizony a boxba. Sávvány István kérdés az, hogy Létei mikor indítja meg a támadást. 1,4 másodpercet tudja köröket menni, és az 1.29.8 ami brutális. Varga második 30,7-tel. 4-es, 5-ösbe Létei 6-os, Szavát 5-ösbe le is csúszik az ívről, itt is lecsúszik, itt is lecsúszik, mindenhonnan lecsúszik. Bakos és Rajcs is szétszakadt. Na, közben Kovács Kinga a boxban. Szerintem ez az első box kiállása. Fogok hülyeséget mondani, egyre a 9. helyen van. Többieknek szerintem még biztos jönni kell egyszer. Tehát nem megtankolták első végéig. Varga István a 6. meg is visszacsúszott Tóth László. Varga, amit most csinál, elképesztően kiábrándító. Reméljük, hogy össze tudja szedni magát. Egyelőre így a bajnoki cím. Nagyon messze van tőle, közben az első helyen Sávvány István és Létei már össze is csap egymással. Közben itt a verseny közepette elmondom, hogy aki szeretne kommentátornak jelentkezni, az keressen fel Facebookon engem, a Magyarós Danit, egy meghallgatás után. Hogy alkalmas-e rá a személy, vagy sem. Sávvány Istvánra érkezik, Létei még egyenlően nem tud mit csinálni, közben a másik forszínre is bajba lesz. Egyelőre nézzük szerintem az elejét, mert látjuk hátul őket is. Létei és Sávvány, az Bakos és Rajcs. Létei leköveti Líven, Bakos, vagyis Sávványt. Csatáztak itt az előbb, hogy már összetévesztem őket. Rajcs leszakad Bakosról.
És Létai próbálja körbe autózni, de nem sikerült. Lecsúszik az évre megint, nem meglepő. Bárbizony közben fog bejönni a boxba. Egyelőre csak beijesztette a népet. Sáfrány István viszont ténylegesen jönni fog. Legalábbis nála is kim van, és közben Létai hibázik. Létai fog vezetni. Sáfrány István kijön végén. Fly Kingfisher feliratú. És Létai átveszi a vezetést. Bakos a második. Rajcs a harmadik. Tóth László egyelőre a negyedik lesz. Kérdés az, hogy Sáfrány vissza fog érni Varga elé, de nagyon nagy az érzésem, csak kimondom a végére, hogy vissza fog elérni, mert Varga vissza most fordul rá célegyenesre. Vár. Egyébként nagyon közel van a kiárathoz. Nem, Varga elmegy. Nagyon sokáig volt a boxban, Sáfrány is már szerintem végig tankolta. Közben talán Bakos egy kicsit közeledik Létaihoz. Legalábbis így szemre. Reméljük, hogy látunk egy izgalmas kis csatát. Jó, egy is ott van közel, ez 3 esélyes lehet. Nagyjából egyben van, tehát így látják egymást. Ötötajban van, hát. Kéne egy safety car is akkor talán, de még úgy sem legyen. És ennek a lekülözöttek. Másik érdekes dolog. Ugye kit fognak először elkörözni? Kovács Kingát. 8. jelen pillanatban. Majd hamarosan ők fogják lekörözni, mert a 9. helyen lévő Párli Zalánt is. Vétel egyelő vezetés most talán... Hopp, hibázik. Kicsit növelte is az előnyét még ezzel a hibával együtt is. Bár ez most lesz mérvadó, hogy ebben a szektorban mit tud. Még így is növelte. Hamarosan lekörözi Fábri Zalánt. Létai Attila, és jön majd Bakos is utána. Sáfrány Róbert közben a boxban, és megkapja a körét. Létai közben lekörözi. Bakos is lefogja. Varga megint Tóth László mögött. De még előbb is így volt már. Bakos most körözi Sáfrány Róbit. Rajcs az kicsit leszakadt. Létai most már nem engedi közel magához a vándorló népet ott mögötte. Bakos jönni fog, kérdés az, hogy Létai jönni fog egyáltalán. Ez a nagy kérdés. Tóth László is jönni fog a boxba.
valamint Vakos. Racs most közzi le Táfrány Robit, János, Vakos fog jönni a boxba. 80 hátra. Ból. És Racs. János a harmadik. Lesz még szerintem egy kiállása. Létrejönek is. Tehát itt végig tud menni. Olyan érdekes, hogy létrejé mindig olyan szűken fordul. Többiek kiengedik a rázókő szélére, ő mindig szűken tud fordulni. Együtt is nagyon gyors. Tilla. Mondjuk a Force a hangja nekem jobban tetszik. BMW-nek olyan kis nyomi hangja van. Ferrari az kitűnő. Renault is. Williams olyan, mint a V6-os, semmi hangja. Na most azért megjött. Egyébként ebben a mezőnyben a 10. helyen álló Safety Car-nak van szerintem a legjobb hangja. Zibörög. Ma ez az a Safety Car, bár nem hiszem. Nem, ez nem a jó Safety Car, még ennek sincs rossz hangja. Vakos egyelőre nem jött ki, csak beijesztett futamból. Volt pozícióból indulva, hát szerintem Varga a legnagyobb vesztes. Bár valamiért Varga most a negyedik, szóval megelőzte Tóth Lászlót, vagy kijött a boxba Tóth László. Ők közül valamelyik. A negyedik, ötödik, hatodik leszakadt, az első, második, harmadik pedig egybe. Platino meg egybe. 3 másodperces különbséggel. Belül egymáshoz képest. Látja Rétait, Rás pedig látja Vakost. Fábri Zalán fogják lekörözni. Még majd jött az előbb. Most kijön Kovács Kinga. Csatilla. Nézzük, hogy lekörözi-e. Szépen tisztán. Kovács Kingát. Hamar elfordult. És most szép tudta elkörözni, egyik Williams. Most meg tudta előzni Zalánt. Kovács Kingára már is. Varga próbálja dolgozni a hátrányát, de túlzottan nem sikerül egyelőre neki. Sáfel Ismára is figyelnie kell, hogy véletlenül megtámadja. Szerintem ennyi volt a box kiállások sora. Kovács Kingát lekörözni ingyen Bakos. Rajcs is. Ajaj, Kovács Kinga még elengedte a csapattársát is. Lecsúszik az ívről. Hoppá, megadja magát a Williams? Nem. Ó, nagyon visszacsúszik. Szegény Kinga. Pedig ott volt. Ó, és összeütköznek a 9. helyen Sáfrány Róbertre. Nem bírt ki szerencsésen. Az esetből egyikőjük se.
Közben Bakos utolérte Rétei Attilát. Rajcs meg jönni fog elég a boxba. Akkor itt lehet izgalom lesz, kérem szépen a végére. Réteinak. Nézzük Bakost. Fedélzeti kamerából. És jön Bakos a boxba. Rajcs viszont nem. Na, itt most favorit volt ugye, így most már Varga, hogy nagyon visszacsúszott. De ezzel együtt, hogy most Bakos kijött, azt kell, hogy mondjam, hogy Vargának visszajöttek az esélyei. A Bakosnak nem nagyon, de nagyon gyors a feléje. Sajnos ez most nem jött össze Varga Istvánnak. De közelebb került, szóval támadási közelség az megvan. Tehát az lesz érdekesebb, hogyha Rajcs ki fog jönni. Rajcs jönni akar a boxba. Hát érdekes lesz, jön-e vagy nem. Három másodperc a különbség. Varga és Bakos között a harmadik, negyedik helyen. Varga nyomja neki. Hol? Itt most nem érzem minket, hogy jön a boxba. Rajcs. Jön. Persze Vargán. Nagyon hosszú lesz télegyenes. Rajcs számára. És szerintem most fog elmenni mellette. Így elmegy Bakos. És Varga. Idegek lesznek Rajcsnak a gumiai. Vágta a kanyart Varga. Hitte a... Majdnem azt mondom, hogy fület, de inkább a homokot. Még hibázik is Varga. Hát Létei az... mondjak, nagyon nagy fölényet fogja megnyerni ezt a futamot. Ezzel 100%-os teljesítményt nyújt. Fog az agyam lassan. Teljes mértékben. Szóval 15 pontot szerez, ugye a pole pozíció is az övé. A meglévő 10,5 pontjához az 25,5, akárhogy számolom. És... ugye Rudasnak van 15, őnek is van egy 100%-os hétvégéje, múlt hétről. Valamint majd Varga lesz közel még hozzájuk, és Bakos, aki a második helyen. Ő megint egy második helyet fog hozni. De itt az lesz a kérdés, hogy ezt mindig fogja tudni hozni, vagy csak itt a szezon elején. Létre jönni fel a boxba? Mennyi a különbség kettőjük között? 25 másodperc. Még nem kell sokat tankolni, még elég cserét csinál, akkor se kell. Másfél perc van hátra. Egy kell még biztosan lesz. Na hát... kérdés az. hogy itt ténylegesen jön a boxba, vagy csak behűít engem. Vegyek meg itt valami hülyeséget. Nem, úgy tűnik, hogy tényleg jön a boxba.
hamar, nagyon-nagyon hamar kapcsolta be a pit limitet, nézők szeme, meg az én szemem is. 1 perc van közben hátra futamból. Létezett nagyon hátul van a box. Ott jön Bakos. Most fog elmenni mellette, és Bakos fogja nyerni a futamot. Hölgyeim és uraim, Lété még mindig a boxba, kérdés, még Rajcs is elmegy mellette, valamint Varga is elmegy mellette. Hát, hogy Lété, erre most miért volt szükség? Még jó, hogy kiszámoltam a pontjait. Ez nagy kérdés, lehet, hogy engem kellett még egyszer, és szerintem csak egy kötelező box van. Bakos, tehát a két kiállás működött, és vezeti a futamot. Varga a második, hova tűnt a Renault? Jancs, vagy Rajcsot, mindig eltérszem a nevét, ledobta a szerver szerintem, vagy lelépett. Így Létei a harmadik. Létei lesz a harmadik. Varga a második, Jézus Mária Varga. Mit hozott, mit mentett meg? Itt a végén. És az első pedig Bakos Zoltán. Nézzük őt, ez az ő tisztelete. Két kiállással Bakos Zoltán nagy lépést tesz a bajnoki éllovas titulusért folytatott küzdelemben, meg a bajnokságért úgy egyaránt. De kettőt ki kell emelni. Fordulat célegyen Kinga még kapja. És Bakos Zoltán megnyeri Bahreini második verseny hétvégét. Varga István a második, Létei Attila, Sáfrány István a negyedik, Tóth László az ötödik, Fábri Zalán a hatodik lesz majd, ha bejönnek a célba. Fábri Zalán még nagyon messze van, a hatodik, hetedik helyen talán fog változni a különbség. Illetve is a Fábri Zalán is hibázza, szerintem nem fog. Bele is lépett a szervenyről, ő lett a 9. pedig nagyon szépen tartottak innen ezt a 7. helyet. Összességében kell dicsérni általásadat fiúk közt. Fábri Zalánt várjuk a 6. helyen. Közben pedig Bakos Zoltánt dicsérjük meg, nagyon szépen versenyzett és megnyerte a futamot. Még egyszer mondom, hogy lehet bajnokságba is. Természetesen elvégül a kommentátornak is. Fábri Zalán 6. és a 7. pedig Sáfrány Róbert a BMW-vel. Nos, a végén egészen ki is alakult, mondjuk én már azt hittem, hogy ez Létének a zsebébe van. Szóval Bakos Zoltán nyert, Varga is a második, Létei Attila a harmadik. Én nagyon szépen megköszönöm a kedves nézők figyelmét. Ez volt már az utolsó adásunk, F1 HRT. Jövő héten szombaton ismételten ORL, és utána a vasárnapi menetrend, ami ma is volt. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, a viszont hallásra, viszont látásra, sziasztok!